Sziasztok! Üdv újra itt a Klasszik Kaszni legújabb adásában. A mai videóban ismét egy nosztalgikus szovjet kasznét, a Pobjedát hozzuk el nektek. Tartsatok velünk! Nagyon nagy tisztelettel köszöntöm a csatorna nézőit, folytatjuk a kalandozásainkat a Közlekedési Múzeum raktárában, és hát mi mással folytatnánk, mint egy másik szovjet autóval. Az előző részben láthattuk a ZIM gépkocsinkat, nagyszerű restaurátor kollégánk Hézsér Péternek a bemutatásában. Most pedig megnézzünk egy számmal kisebb járművet, amely a Pobeda, a győzelem nevet viseli. Talán már volt is egy régebbi műsorban ez az autó egy kicsit bemutatva, de talán most részleteiben belemegyünk, és végig kísérjük, hogy mi is volt ennek a járműnek tulajdonképpen a története. 1946-ban kezdték el gyártani, ugye akkor már a háború, a győzelemnek, a dicsőségnek a kifejezésére a Pobeda, a győzelem nevezetű gépkocsit. Hát ez is egy amerikai, egy Ford típusára hasonlított, és ugye ez már egy egészen modern, mondhatjuk azt, hogy modern tervezési elvek alapján készült, ugyanis már úgynevezett ponton karosszériát kapott ez a gépkocsi, tehát a sárvédők már majdnem teljesen beolvadtak a karosszéria vonalába, ugye elektromos irányjelzőt szereltek, villogó irányjelzőt a járműre, fűtőberendezés volt a gépkocsiban, villamoshajtású ablaktörlő berendezés, tehát mondhatni azt, hogy egy tényleg modern gépkocsi született meg a volt Szovjetunióban. 1946-ban kezdték el az autóknak a gyártását, azonban az első évben mindössze 32 darab autó készült el, és ez egyáltalán nem volt véletlen, ugyanis például a mélyhúzható lemezanyagok egyáltalán nem álltak rendelkezésekre, hosszú lemez csíkokból heggeztették össze a karosszériához szükséges lemezanyagokat, illetve hát ugye nem voltak présgépek, és hát ugye a lemez alkatrészeket fa formára kalapálták rá, tehát mondhatni azt, hogy egyedi gyártással készültek ezek az autók, ugye azért is készült belőle ilyen kevés. A következő évben is alig 700 darabot tudtak ezekből az autókból előállítani, és hát műszakilag is nagyon sok probléma volt a motorral is, amelyet egyébként ugye szintén még a korábbi, a Ford mintájára készítették el, ugye ebben a járműben még egy 4 hengeres motort építettek, illetve egy 3+1 fokozatú sebességváltót, kicsit nehezen indult a gyártás. Ugye ezek miatt, a kifogások miatt, a sok folyamatos műszaki problémák miatt 1948-ban felül kellett vizsgálni az egész tervezés és a gyártásnak a folyamatát. Ennek az lett a következménye, hogy több mint 340 ponton, ugye akkor már minden mérnöknek a részvételével több mint 340 ponton módosítani kellett ennek az autónak a gyártását, és ugye amikor ezeket a módosításokat elvégezték, akkor már mondhatni azt, hogy egy viszonylag jól használható, ugye a szovjet útviszonyokhoz igazodó egy nagy hasmagasságú gépkocsi állt rendelkezésre. Időközben, ugye mivel a volt Szovjetunióban, illetve az egész szocialista táborban meghatározták az állami tulajdonban lévő autóknak, tehát ugye a közép és a felső vezetők, illetve az alsó vezetőknek a szolgálati autójuknak a méretét, a számát, ugye akkor 3 kategóriát határoztak meg, ugye a legkisebb kategóriába tartozott a Pobjeda, hát ez a TS elnökök, kisebb gyárigazgatók, helyi pártvezetők kapták ezeket a gépkocsikat szolgálati autóként, ugye a nagyobb méretű jármű az lett a ZIM, amelyet a középvezetők, és ugye a ZIS, a legmagasabb kategóriájú járművet természetesen a felső vezetők kapták. Volt Szovjetunióban, ugye akkoriban még egyáltalán nem volt lehetőség arra, hogy magánszemélyek gépkocsit birtokoljanak, tehát ugye ezeknek a gépkocsiknak csak és kizárólag állami alkalmazottak lehettek a használói, tehát ők se tulajdonosai voltak, illetve nem is volt olcsó ez a gépkocsi, mert körülbelül 16 000 rubelben határozták meg ennek a járműnek az árát. Hát az 1960-as évek
vége felé egy szakmunkásnak a bére az olyan 110 rubel körül volt, míg egy beosztott mérnöknek a bére körülbelül 150 rubel volt, tehát egy 160-100 hónap közötti időtartamot kellett volna bizony egy hétköznapi munkásnak teljesítenie, ahhoz is az összes pénzét arra költeni, hogy egyáltalán egy ilyen gépkocsit meg tudjon vásárolni. Tehát ugye ekkor még nem is lehetett magántulajdonban gépkocsi, azonban mindenképpen próbálták ezeket a volt szocialista országokba terjeszteni ezeket a járműveket. Egyrészt ugye Magyarországra is 1955-től elsősorban a főtaxihoz kerültek ezek a járművek, és azért volt rendkívül nagy keresettsége, mert ugye például fűtőberendezés volt benne, a téli időszakokban a taxisofőröknek nem kellett már hatalmas nagy sofőrbundát magukkal vinni, hanem elegánsan öltönyben, nyakkendőbe vezethettek, és meleg volt a gépkocsiba, természetesen az utasok is nagyon szerették ezt a járművet. 1951-ben ugye a termelésnek a bővítésére Lengyelországnak eladták ennek a járműnek a gyártási jogát, és körülbelül 1956-ig változatlan formába, ilyen bogárhátú karosszériával gyártották Lengyelországba is, ugye Warsaw néven. Később ugye modernizálták ezt a gépkocsit, és ugye 1962-től kezdődően már egy átalakított karosszériával, modernizált motorral gyártották ezeket a gépkocsikat. Lengyelországban egészen 1973-ig folyt a járműveknek a gyártása, míg a volt Szovjetunióban 1958-ban befejezték a gyártást. Szovjetunióban körülbelül 241 000 darab készült ebből a típusból, a Lengyelországban valamivel több, tehát mondhatjuk azt, hogy egy nagyon jelentős mennyiségben közlekedtek ezek a gépkocsik, ugyanis majdnem 500 000 darab készült a két testvértípusból. A karosszéria vonala, amellett, hogy ugye a sárvédők már beolvadtak a karosszéria vonalába, egy áramvonalas karosszériát alakítottak ki, ugye megvolt a légellenállás csökkentésére ez a domborított és ék alakú motorháztető, ugye egy nagyon érdekes kilincs szerkezetet alkalmaztak rajta, olyan volt, mint a korabeli hűtőszekrényeknek a kilincse, az utastérben pedig 4-5 személy viszonylag kényelmesen helyet foglalhatott, ugyanúgy, mint ahogy a Péter kollégám beszélt ezekről a szerves anyagokból, hát leginkább ugye tejfehérjéből, kazeimből készítették ezeket a csontszerű műanyagokat, amelyek egyébként ugye nagyon esztétikusak voltak, tényleg fényesre föl lehetett polírozni, esztergálni lehetett ezeket a műanyagokat, de sajnos nagyon érzékenyek voltak egyrészt a hőmérsékletre, másrészt a nedvességre. Ugye sajnos a szovjet autóknak az egyik legnagyobb jellegzetessége az, hogy ezek a műanyag alkatrészek, ezek elporladnak egy idő után, és sajnos ezt a folyamatot nem lehet megállítani. A gépkocsi motorja egy teljesen klasszikus felépítésű, négyhengeres, soros, folyadékhűtéses, úgynevezett oldalszelepelt motor volt. A legegyszerűbb kialakítású motorkonstrukció volt ez. Akkoriban egyrészt ugye kevesebb alkatrészt igényelt ez a motor, másrészt ugye nagyon féltek attól, hogyha a szelep anyaga elfárad, ami ugye kipufogó szelepek esetén azért előfordult, ugyanis ugye a láng állandóan hevítette ezt a szelepet, hogyha nem tudták olyan tökéletesen elkészíteni, akkor bizony a szeleptányér beeshetett magába a hengertérbe, és ez tönkretette a motort. Ugye az oldalszelepelt motoroknál azonban ezek a szelepek ugye úgy voltak elhelyezve, hogy sokkal kisebb volt az esély arra belekerüljön a motortérbe, hogyha valami hiba volt, mechanikailag nem sérült ez a motor, illetve hát egyszerűbb volt egyrészt a javítása, másrészt ugye sokkal egyszerűbb volt a hengerfejnek a kialakítása. Itt akár a szocialista országokban, de akár még a nyugati országokban lapos hengerfejűnek nevezték ezeket a konstrukciókat, mert ugye tulajdonképpen a hengerfejbe a gyertyán kívül semmilyen más alkatrész nem foglalt helyet. Egyetlen egy karburátor táplálta ezt a négyhengeres motort, és hát ugye az akkori viszonyokhoz képest viszonylag jó volt a járműnek a fogyasztása, mert 12-15 liter üzemanyaggal azért el lehetett járni, és bizony ugye a volt Szovjetunióban is ugye viszonylag olcsó volt az üzemanyag, tehát nem volt elsődleges szempont az, hogy mennyi a járműnek a fogyasztása. Természetesen ezeknek a járműveknek az üzemeltetésére mi nem törekszünk, azonban ez a gépkocsi is üzemképes.
Tavalyi évben, május 1-én volt 125 éves a közlekedési múzeum. Erre az ünnepségre több gépkocsinkat forgalomba állítottuk, és a Hősök terétől ugye ez az autó is teljesítette ezt az utat ide az északi járműjavítóba, és reményeink szerint majd a leendő kiállításunkban ez a gépkocsi is ki lesz állítva. Köszönjük, hogy ma is velünk tartottatok, ha tetszett a videó, iratkozzatok fel, hogy ne maradjatok le legújabb klasszikusainkról sem. Sziasztok!